Sziasztok, itt BenMC, és ez egy MesterMC hack lesz, B-hack, nézzétek, rányomtak arra, hogy elem megtekintése. Ott rákattintatok kétszer, amennyi B-tek van, és beírjátok amennyit szeretnétek, de ehhez kell egy hack program. Nyomtok egy Entert, ott van fönt a 30B. Kiixelitek, és akkor itt van, rányomtok egy új oldalra, ugyanúgy 30B-tek lesz, és nem változik, mert ugye ez egy hack program nélkül változik. Tehát most például egy hack programot leállítottam, és akkor nézzétek meg most. Megtekintése, ugye így, beírok mondjuk, nézzétek, beírtam, kiixelem, igen, ott van, de hogyha rányomok egy új ablakra, akkor ez fog történni. Akkor ugyanúgy 30B-m lesz, amennyit az előbb hackeltem a hackelő programmal. Hát igazából ez a videó ennyi lett volna. Ha tetszett a videó, iratkozz fel a csatornámra. Nagyjából ennyi. Hellóztok!